Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Isten szent lelke gyűjtött egybe bennünket, közös otthonunkban, a templomban, hogy ezen az évközi 8. vasárnapon együtt ünnepeljük meg a megváltás húsvéti szent titkát. Szeretettel köszöntöm azokat, akik a televízió csatornáján keresztül kapcsolódnak bele a mi szentmise ünneplésünkben. A szentmise kezdetén tartsunk lelkiismeretvizsgálatot, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem, kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazzon nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Istennek. És a földön végesség a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magad.
Könyörögjünk! Istenünk, irányítsd a világ folyását, akaratod szerint békességben, egyházadnak pedig add meg, hogy odaadó buzgósággal és zavartalan örömmel szolgáljon neked. A mi Urunk Jézus Krisztus, a te fiad által, aki veled él és uralkodik a Szent Lélekkel egységben, Isten mindörökkön, örökké. Olvasmány Sirák fia könyvéből. Amikor szitálnak, fennakad a szemét, ha valaki beszél, kiderül a gyengéje. A cserép akkor lesz kemény, ha meleg a kemence, az ember értékét pedig a beszéde szabja meg. A fák gyümölcse szerint becsülik meg a kertet, az embert szavai alapján ítélik meg. Ne magasztalj senkit, amíg nem beszélt, mert ez az ember legjobb próbája. Ez az Isten igéje. Mennyire jól esik nékem, tégedet, Uram, hálával dicsérnem. Mennyire jól esik nékem, tégedet, Uram, hálával dicsérnem. Jó dolog az Urat dicsérni, nevednek ó fölséges, éneket zengeni. Irgalmadat hajnalban hirdetni, és egész éjszaka hűségedet. Mennyire jól esik nékem, tégedet, Uram, hálával dicsérnem. Virul az igaz, akár a pálma, úgy növekszik, mint a Libanon cédrusa. Az Úr házában ültették el őket, Istenünk csarnokában virágzanak. Mennyire jól esik nékem, tégedet, Uram, hálával dicsérnem. Még öregkorukban is gyümölcsöt hoznak, telve vannak bőséges élettel. Hogy hirdessék, igaz az Isten, nincs benne hamisság, ő a menedékem. Mennyire jól esik. Szent lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első levélből. Testvéreim, amikor a romlandó test magára ölti a romlhatatlanságot, a halandó a halhatatlanságot, akkor beteljesedik az írás szava. A győzelem elnyelte a halált. Halál, hol a te a győzelmed? Halál, hol a te fullánkod? A halál fullánkja a bűn ereje pedig a törvény. Legyen hála az Istennek, mert ő győzelemre segít minket, Jézus Krisztus, a mi Urunk által. Legyetek tehát álhatatosak és kitartóak, szeretett testvéreim. Tegyetek minél többet az Úr ügyéért szüntelen, hiszen tudjátok, hogy fáradozásotok az Úrban nem hiába való. Ez az Isten igéje. Istennek legyen hála. Tisztítsd meg szívemet és ajkamat, mindenható Isten, hogy méltóképpen hirdessem szentelő. Alleluja! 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 Alleluja!
úgy ragyogjatok, mint csillagok a mindenségen, és tartsátok meg az örök élet igéjét. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Dicsőség neked, Istenünk! Jézus a hegyi beszédben ezeket a hasonlatokat mondta tanítványainak. Vajon vezethet-e vak világtalant? Nem esnek-e bele mind a ketten a gödörbe? Nem nagyobb a tanítvány mesterénél. Akkor tökéletes az ember, amikor már olyan, mint a mestere. Miért látod meg a szálkát embertársad szemében, amikor a magad szemében a gerendát sem veszed észre? Hogyan mondhatod embertársadnak: barátom, hadd vegyem ki szemedből a szálkát, holott saját szemedben nem látod meg a gerendát? Képmutató. Vedd ki előbb a magad szeméből a gerendát, és aztán törődj azzal, hogy kivedd a szálkát embertársad szeméből. Mert nincsen jó fa, amely rossz gyümölcsöt terem, és nincsen rossz fa, amely jó gyümölcsöt hoz. Minden fát gyümölcséről lehet megismerni. Nem szednek a tövis bokorról fügét, sem a tüske bokorról nem szüretelnek szöllőt. A jó ember szívének jó kincséből jót hoz elő, a rossz pedig a rosszból rosszat hoz elő. Hisz a szív bőségéből beszél a száj. Ezek az evangélium igéi. Áldunk éjjel, Krisztus! Krisztusban, kedves testvéreim, az Úr Jézus minden szava és minden elhangzott tanítása, amely ugyan tőlünk időben, régen és távolságban messze hangzott el, az ő szavainak írásban megőrzött tanítása mindenkor embere számára aktualitással bír, és alkalmas arra, hogy minket, ma élő embereket is eligazítson a földi életben. A mai evangéliumban egy olyan útmutatását, vagy talán inkább úgy is mondhatnám, hogy feddő szavát hallottuk az Úr Jézusnak, amely bizony minnyájunkat jó lenne, hogyha szíven találná, megérintené, és egyfajta egészséges önkritikát alakítana ki bennünk önmagunkkal szemben. Ugye mi mindnyájan az emberi társadalomnak, az emberiség nagy családjának a tagjai vagyunk. Nem vagyunk elszigeteltek egymástól, egymásra utaltak vagyunk, közösségben élünk, és ez óhatatlanul azt alakítja ki, hogy egymásról véleményt alkotunk. Ahogy én véleményt alkotok, főképp, ahogy hallottuk az olvasmányban, embertársamról, az ő beszéde alapján,
ugyanúgy rólam is így alkot véleményt egy másik ember, vagy emberek többsége, aki ismer. Igen ám, testvéreim, csak hogy miközben mi véleményt alkotunk egymásról, itt nagyon gyakran beleesünk abba a hibába, abba az önelégült, önmagunkat jónak és igaznak tartó elgondolásunkba, hogy mi jók vagyunk, a mi tetteink, a mi életünk, azzal arról el lehet mondani, hogy igaz tettek, igaz élet, és ugyanakkor a másik szemében, ahogy az evangéliumban hallottuk, meglátjuk a hibákat. És ez a meglátás bizony oda vezet bennünket, hogy előszeretettel szoktuk embertársainkat a gyengeségeikért, a hibáikért kritizálni, megszólni, elmarasztalni. Menet közben azonban mindig megfeledkezünk a saját hibáinkról, a saját gyengeségeinkről, gyarlóságainkról. Tehát a másikban mindig nagyobbnak látjuk a rosszat, vagyis meglátom, ahogy az evangélista fogalmaz, embertársam szemében a gerendát, a magam szemébe viszont nem látom meg, még a szálkát sem talán. Nos, és bizony, hogy miközben ugye így véleményt alkotunk egymásról, ítélkezünk is, elmarasztaljuk egymást, és bizony megfeledkezünk arról, hogy miközben a másikat elítéljük, talán önmagunk felett is ítéletet mondunk. Mert oly gyakran megtörténik az, testvéreim, hogy amit mi másnál, embertársainknál olyan kirívó, nagy hibának, negatívumnak látunk, azt mit saját magunk is bizony nagyon sokszor elkövetjük. Igen, csak önmagunkkal szemben mindig elnézőbek vagyunk. Amikor rólunk van szó, akkor mi mindig tudunk felhozni olyan érveket, amellyel megpróbáljuk önmagunkat igazolni, a saját esendőségünket, a saját gyarlóságainkat valamiképpen kisebbíteni, vagy megszépíteni. Nos, Jézus a mai vasárnapon, ezen a farsang utolsó vasárnapján erre figyelmeztet bennünket, hogy tartózkodjunk az ítélkezéstől, a mások elmarasztalásától, megszólásától, hogy vegyük észre először is a saját hibáinkat, és azokat próbáljuk meg javítgatni, mert mindenkinek önmagáról kell a Jóisten előtt számot adnia. Én a másikért csak annyiban leszek majd felelős, hogyha netalán éppen az ő bűnének oka voltam. Különben önmagamról adok számot. Jézusunk ezt a tanítást akarja ezen a mai vasárnapon a szívünk közepébe helyezni, hogy mi ne tartozzunk azok közé, akik elítéljük a másikat. Hiszen az ítélet, testvéreim, az nem a miénk, hanem a Jóistené. De testvéreim, miközben ebbe az emberi gyarlóságba beleszoktunk csúszni, és ugye azért mondtam az elején, hogy aki egy kicsit is önkritikus tud lenni önmagával szemben, az beismeri, hogy bizony én is elkövetem ezeket a hibákat. De azon túl,
hogy embertársaink szemében a gerendát meglátjuk, még egy másik bűn alkalom is meg tud emögött a magatartás mellett húzódni. Mégpedig az, hogy szeretjük önmagunkat mindig a másik emberhez hozzámérni. És ugye sokszor megtörtént, talán már mindenkivel az a megállapítás, hogy én próbálok igaz és jó ember lenni, és lám az Úristen mégis mennyi nehézséget, mennyi gondot, mennyi problémát enged meg az én életemben. Bezzeg ott van az a mi haszna, semmire kellő ember, aki fütyöl isteni törvényre, emberi erkölcsre, tisztességre, becsületre, és lám neki mindig milyen jól megy. Engem pedig, aki törekszem a jóra, aki talán meg is nyugtatom magamat, hogy hát azért én mégsem vagyok olyan rossz ember, mint az a bizonyos másik, vagy harmadik, engem mennyi nehézség megpróbáltatás ér. És ezek közben, testvéreim, talán belecsúszunk abba a bűnbe is, hogy a jó Istent is számon kérjük, hogy hát miért engedi meg azt, hogy ezek a dolgok így legyenek az emberi életben. Ezért veszélyes az a bűn, amelyről az Úr Jézus ma ad nekünk eligazító tanítást, és rá akar bennünket döbbenteni arra, hogy önmagunkért tartozunk felelősséggel, önmagunkról fogunk számot adni. Mert testvéreim, a jó fa és a, jó, és a rossz fa dolgárval kapcsolatban is hallottuk az Úr Jézus tanítását. Én vajon, aki talán meg vagyok elégedve önmagammal, milyen gyümölcsöt hozok? Igazolnak-e engem az embertársaim, de főképpen a Jóisten előtt az én cselekedeteim, az én beszédeim, az én viselkedésem? Mert bizony a beszédje és a tettei alapján lehet megállapítani valakiről azt, hogy ő egy jó fa, ő egy jó ember, aki igaz tetteket visz végbe. Nos, mit tegyünk azért, hogy tényleg ne csak önmagunk megnyugtatására mondjuk vagy gondoljuk el azt, hogy mi jók vagyunk, hanem tényleg azok legyünk. A magunk erejéből, testvéreim, ezt nem tudjuk megvalósítani. Nekem most is egyik nagyon kedves evangéliumi részlet, János evangéliumából jut eszembe, ahol az Úr Jézus a szöllőtőke és a szöllővesző kapcsolatáról beszél. És itt Jézus kimond egy nagy igazságot, hogy nálam nélkül semmit sem tehettek. Én ilyenkor úgy csendben meg szoktam jegyezni, hogy Uram, tehetünk, de az nem a jó, hanem a rossz. Tehát, hogyha mi jó gyümölcsöt akarunk teremni az e világ számára, és akarjuk azt, hogy ezek olyanok legyenek, hogy elkísérjenek bennünket az Úristen ítélő széke elé, és ő ezek alapján tartson majd bennünket az üdvösségre méltóknak, ahhoz szoros kapcsolatra van szükség az Úr Jézussal, mert nála nélkül semmit sem tehetünk. Benne kell maradnunk, miként a szöllővessző a szöllőtőkébe, mert csakis Krisztus ereje az, amely bennünk a jót életképessé és megvalósíthatóvá teszi. Szent Pál apostol biztat bennünket, hogy Isten kegyelmével, Isten erejével mindent megtehetek. Testvéreim, hogyan maradjunk benne Krisztusban, hogy mint jó fa jó termést hozzunk?
Nos, a vallásos élet gyakorlatai által, nevezetesen a rendszeres imádság, az Úr napjának a megszentelése, a szentségek buzgó, tiszta szívvel történő vétele. Ezek azok az erőforrások, amelyek megerősítenek bennünket abban, hogy Krisztus tanítását ne csak megcsodáljuk, hanem ezt a tanítást életté is váltsuk, és tudjunk jófa lenni az ő kertjébe, vagyis hiteles jó keresztények az ő egyházában, hogy jó gyümölcsöt teremve jobbá tegyük a világot a jó tetteink által, és megérdemeljük azt, hogy amikor majd erről a földi életről számot kell adnunk Isten előtt, akkor elkísérjenek bennünket Isten kegyelmével megvalósított és megtett jó tetteink, hogy a mi üdvözítő Jézusunk az áldottak közé a jobbjára állítson bennünket. Amen. Testvéreim, Isten szólt hozzánk az ő igéje által, mi pedig a hiszek egy imádkozásával szóljunk hozzá, és valljuk meg hitünket. Hiszek az egy Istenben. Testvéreim, Jézus igaz beszédet és példás életet vár híveitől, kérjük ehhez isteni segítségét. Segítsd egyházadat, a népek anyját és tanítómesterét, hogy mentes legyen mindazoktól a hibáktól, amelyektől óvni kell a világot. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd az államférfiakat, hogy míg saját országuk közjavát biztosítják, a béke nemzetközi rendjét is építsék. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd a házastársakat, hogy miközben hűséget kívánnak egymástól, kölcsönös megbecsüléssel és szeretettel erősítsék is az egymás iránti hűséget. Kérünk téged, hallgass meg minket. Segítsd a szülőket, akik gyerekeiket az isteni törvény megtartására nevelik, hogy ők maguk is példás keresztény életet éljenek. Kérünk téged, hallgass meg minket.
Segítsd az egyházközségünk híveit, hogy ne csak sajnálkozzanak mások anyagiassága miatt, hanem önzetlenül osszák is meg saját javaikat szűkölködő embertársaikkal. Kérünk téged, hallgass meg minket! Imádkozzunk születésnapjukat ünnepelt, ünneplő testvéreinkért, Sahov Alexandráért, aki 10 éves, a Jóisten tartsa meg őt jó erőben és egészségben, növekedjen korban, bölcsességben és kedvességben Isten és emberek előtt. Imádkozunk Szuhányi Sándorért, Rehó Natáliáért, Pap Erzsébetért és Ceber Jánosért. A Jóisten tartsa meg őket jó erőben és egészségben, áldása kísérje, gazdagítsa, tegye szépé és boldoggá emberi életüket. Isteni Mesterünk, Te azt kívánod, hogy híveid ne csupán hangoztassák tanításodat, hanem példájukkal is legyenek a föld sója és a világ világossága. Add kegyelmedet, hogy mindazt a jót, amit másoktól elvárunk, mi magunk is példaadóan gyakoroljuk, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Imádkozzatok, testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atyaisten előtt. Istenünk, tőled kaptuk, amit fölségednek felajánlunk. Te mégis a mi odaadó buzgóságunk hódolataként fogadod el adományainkat. Kérjük irgalmas jóságodat, hogy amit érdemszerzésre kaptunk tőled, szerezze meg nekünk örök jutalmadat, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Az Úr legyen veletek! Emeljük föl szívünket. Zöldjük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek. Méltó és igazságos. Mert valóban méltó és igazságos, illő és üdvös,
hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk szentséges Atyánk, mindenható örök Isten. A bűn ugyan elszakította fiaidat tőled, de szent fiad vére és szent lelked ereje által te újból magad köré akartad gyűjteni őket. Hogy a nép, amelyet a Szent Háromság egy Isten egyesít, mérhetetlen bölcsességed dicséretére egy házzá váljék, mint Krisztus teste és a Szent Lélek temploma, és ezért mi is az angyalok kórusához társulunk, dicsőítünk téged, és újjongva zengéljük. Szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd le rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Urunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta, és így szólt, vegyétek, és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak, és így szólt, vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé, ez a vér értetek, és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Ezért fiad halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek mindnyájunkat,
aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon, tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Antal püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmatban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne, a tiéd mindenható Atya Isten, a Szent Lélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség mind örökkön, örökké. Isten szeretete kiárad szívünkbe a Szent Lélek által, ezért imádkozzuk bizalommal. Mi Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, még reménykedve várjuk az örök boldogságot, és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Feltámadása után Jézus így köszöntötte tanítványait, békesség nektek, ezért kérjük, Urunk Jézus Krisztus, te legyőzted a bűnt és a halált, ne vétkeinket nézed, hanem egyházad hitét, őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol, mindörökkön örökké. Amen. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség közünk. Békesség veled, békesség veled, békesség veled, békesség veled, békesség veled. Peace.
íme az Isten báránya, íme, aki elveszi a világ bűneit, boldogok, akiket meghív asztalához Jézus, az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlítom rajlét, hanem csak egy szóval mondj, és megtudod az életet. Krisztus teste, őrizzen meg engem az örök életre. Könyörögjünk! Üdvösség szerző ajándékoddal vendégeltél meg minket, Istenünk. Kérjük irgalmasságodat, hogy amivel most földi életünkben táplálsz, ugyanazzal a mennyei eledellel
tégy bennünket az örök élet részesévé, Krisztus, ami Urunk által. A jövő hét folyamán, kedden 16:30 lesz Szent Mise, szerdán hamvazó szerda van, a nagybőti időszak ünnepélyes megkezdésének a napja ez, 9:00 lesz Szent Mise, ennek keretében van a bűnbánat hamujának és kiosztásának a szertartása. Hamvazó szerda szigorú bőt. Mindazok, akik 18. életévüket betöltötték, nem múltak el 60 évesek és egészségesek, kötelezve vannak a szigorú bőti fegyelem megtartására, ami azt jelenti, hogy 3-szor étkezhetünk, 1-szer jó lakásig és 2 alkalommal vehetünk még magunkhoz valami csekélyebb mennyiségű ételt. Akik 14. életévüket betöltötték, azok számára, tehát 14 évtől kezdve egészen felső korhatár nélkül, a nagybőt folyamán minden pénteki nap, bőti nap, ami azt jelenti, hogy 14 éves kortól kezdve meg kell tartóztatni magunkat a hús eledel fogyasztásától. Csütörtökön a hónap első csütörtökje van, amikor is egyházmegyénkért, papjainkért imádkozunk, 3:45-től lesz egy szentségimádás, utána 16:30 Szent Mise. Pénteken van, illetve lesz a keresztúti ájtatosság, ez is 3:45-kor fog kezdődni, utána 16:30 Szent Mise lesz. Szombaton 3:45-től a fájdalmas szűzanyát köszöntjük és kérjük a szokásos szombati ájtatossággal, utána 16:30 Szent Mise. Jövő vasárnap, nagybőt első vasárnapján szokott időben 9:00 lesz a Szent Mise. Szerdán a Szent Mise előtt lesz megtartva a szokásos Szent József ájtatosság. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel! Áldjon meg és őrizzen meg titeket az Isten! Amen! Ragyogtassa rejátok arcát, és legyen hozzátok irgalmas! Amen! Fordítsa felétek tekintetét, és adja meg nektek békességét. Amen. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála!
házunk ura, kis családunk bátronusa, egyetértésünk szeretet, egyesítse szíveinket, az én felé mutass utat, rám és az elakadtat, üzenünkben légy segélyünk, erényedben élt a képünk, átadjuk te ház kulcsait, oltalmazd és fénylakóit, szállt ki mindazt, ami kár.